Milliárd darabszám. Röpködnek az embernek fejre. Gyönyörű. Állati. Ide nézd, itt megfogtam 2-3-an. Nem, hát mindjárt. Ilyet nem lehet látni, ez. Pár perc múlva lefogy a film, azt fölveszem, jó Zsuzsa? 1-2 percet még. Az a, majd igen. Jó. Neki repülnek a kamerának bele az ingembe, fülembe. A szél belehozza őket. De mennyi! Jaj, most idehozta a szélőket. Jó, az előbb idehozta a szélőket. A szél idehozta rám. Jó. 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 2 itt várgődik a zsebembe. Jó. Jaj, várj, megtámadtak. Jó, hát miért? Megtámadtak. Támadásba vagyok. Jaj, megtámadtak. Mennyi, úristen. Itt láttuk ezt a nagy csodát.